Vendégeink, kedves szaktársaink, a Mark Károly Társaság elnöke Finta Gábor oktatási elfoglaltsága miatt nem tudott eljönni, én a helyettese vagyok, ezért az ő nevében is tisztelettel és szeretettel köszöntöm a Kubai Köztársaság új budapesti nagykövetasszonyát. Ezen kívül a Baloldali Alternatív Egyesülés és a Túl a Tőkén mozgalom nevében is, ezeknek viszont elnöke vagyok, úgyhogy ezt most megtehetem, és annál is inkább, mivel ezek a szervezetek az interneten néhány hete közzétették a tiltakozó és szolidaritási nyilatkozatukat a Kuba elleni újabb amerikai gazdasági megszorításokkal szembe, amelyről már 25 évvel ezelőtt Fidel Castro úgy nyilatkozott, hogy fölér egy népírtással. És a szervezők a baloldalért képviseletében Ropa György is köszönteni szeretné a nagykövetasszonyt. Parancsoljon. Muchas gracias. Organizadores de izquierda. Un ONG. Les pido que reciban mis palabras son en portuñol. ¿Puede ser? Sí. Estoy enfadado, por eso digo como lo siento. Trump, usted es un bastardo, un cobarde, una basta, antidemocrático, es una persona antirevolucionaria. Estados Unidos de América tem medo, tem um temor del socialismo cubano. Cuba es un luchador, un corajoso. Cuba sí y en que no. Eso que nos digamos. Nos lembramos del sacrificio de sangre cuando Cuba luchaba en Angola y los otros países del mundo donde estaba ayudando los países colonizados em opressão, ajudando os movimentos de deliberação. Eu tenho uma conexão viva nestes anos, contato com a Embaixada de Cuba, porque também aqui na Hungria tiveram lugares e acontecimentos durante aquele tempo. Estava visitando Cuba 3 vezes. Primeira vez visitando uma companhia chamada Cuba Artistas, através do Ministério de Interior Comercial, porque aqui em Budapeste criamos um clube de divertimento chamado Havana Club. Este estava no Grand Hotel Termal em Budapeste, no Ilha Margarita, no centro da cidade. E naquele tempo eu era o diretor desse hotel. Em 1º de janeiro, nosso hotel organizava sempre, regularmente, uma grande recepção de embaixada. Segunda vez, trabalhava como um professor de universidade na Universidade de Havana. E aquele tempo, esse foi possível trabalhando junto com o UCLA, com a Universidade de Califórnia, trabalhando junto em esse estudo sobre agricultura e sociologia, com americanos, russos, chineses e húngaros.
E a terceira vez visitei a Cuba com minha mulher como aposado, conhecendo seus países, paisagens como turistas. Agora sou delegado de organização de esquerda, grupo pequeno, mas ativo, em húngaro chamado SOB. Finalmente, me gostaria de falar sobre de nosso pequeno entusiasta grupo. Nessa organização, SOB, os organizadores de esquerda é pequeno grupo de aposados húngaros. Nós somos amigos de Cuba. Mas Cuba tem amigos muito mais poderosos que nós. Entre eles, o México, com Cláudia Sheinbaum, Brasil, com Luiz Inácio Lula da Silva, a Rússia, a China, países mais poderosos, valorosos, com informe, capacidade e influência. Nossa organização SOB é velho amigo da Embaixada de Cuba em Budapeste e nós gostaria de ficar amigos da Embaixada de Cuba também no futuro. Saludamos o representante do país de revolução dos pobres aqui em Budapeste. Muitas gracias. Os agradeço que me hayan escutando, especialmente a nova embaixadora de Cuba, acreditado em Budapeste. Gracias. Muchas gracias. Azt kérdezem, hogy készülhet-e felvétel, ¿Se puede grabar? akkor azt el is küld. ¿Cómo no? Sí. ¿Cómo no? Péter, Nem tudom, nem készülhet felvétel. Magyarul, hogy Igen, Hozzájárulnak, hogy készüljön köszönöm felvétel. szépen. És megküldjük majd a... Jó. Akkor átadom a szót. En primer lugar, quiero decirles que es un gran placer conocerlos en persona. Elsősorban szeretném kifejezni a hálámat és az örömömet, hogy én megismerkedhetek magukkal személyesen. Porque conozco de sus actividades de solidaridad desde hace tiempo. Mert egy ideje már ismerem, hogy ma a tevékenységüket. La amistad entre Cuba y Hungría tiene muchos años ya y es muy sólida. És a kapcsolat Magyarország és Kuba között pedig nagyon szolid, erős, már régóta. Y conocemos que tenemos amigos. És tudjuk, hogy vannak itt barátaink. Permítanme presentarme. Engedjék meg, hogy bemutatkozzak. Me llamo Teresita Vicente Teresita Vicentnek hívnak, y he tenido el honor de ser nombrada embajadora de Cuba és en Hungría. az a megtiszteltetés ért, hogy kineveztek Kuba nagykövet asszonyának itt Budapesten. Estaba preparándome para venir a Hungría Készültem arra, hogy ide jöjjek Magyarországra, y fui al centro Fidel Castro, és a Fidel Castro intézmény központba is ellátogattam. lugar donde actualmente se atesora una gran información sobre nuestro comandante. Igen, egy olyan intézmény, egy olyan hely, ahol sok információ tárolnak a Fidel Castroról. Y traje conmigo los videos y las fotos de las visitas de Fidel Castro a Hungría. És magammal hoztam azokat a videókat és képeket, amik Fidel Castro látogatásáról készültek itt Magyarországon. Y aquí los tengo porque este es el año del centenario. És itt van velem, mivel 100 évesek ezek a felvételek. Y quisiéramos hacer en agosto una actividad de solidaridad donde podamos mostrar estas fotos de los contactos y estos videos de los contactos de Fidel con Hungría y con el pueblo húngaro. És augusztusban pedig szeretnénk ezeket a felvételeket, képeket és videókat
amik összekötik Magyarországot Fidel Castroval bemutatni egy rendezvényen keresztül. Entonces voy a utilizar el ejemplo de nuestro comandante para decirle que él nos enseñó a resistir. És be akarom mutatni, hogy hogyan tanította ő meg nekünk az ellenállást, hogy hogyan kell ellenállni. Hace 2 días fui a una escuela, a un gimnasio, 2 napja ellátogattam egy helyi gimnáziumba, expuse la situación de Cuba, bemutattam a kubai szituációt, ismertettem, los motivos de la situación, az okait ennek a szituációnak. y algunos de los jóvenes que estaban muy interesados en el tema me preguntaron si nosotros seríamos capaces de resistir. És az egyik fiatal megkérdezte, hogy mi képesek-e vagyunk ellenállni. Y yo le dije sí, És azt mondtam, hogy igen. claro que vamos a resistir. Persze, hogy ellen fogunk állni. Es verdad que es la situación más dramática que se ha vivido durante los años de la revolución. Az igaz, hogy régóta ez most egy újra nagyon nehéz szituáció. Porque llevamos 67 años sometidos al cruel bloqueo. Mert már 77 éve a embargó alatt vagyunk. Hay un desgaste, se desgasta la economía. Hát, hogy nagyon rossz állapotban van a pénzügy, az ekonómia. A partir de la toma de posesión del presidente Trump, Hogy a Trump állásfoglalása se han, él ha dictado más de 243 medidas contra Cuba. a Trump állásfoglalása miatt azóta nagyon sok olyan intézkedést hoztak, ami Kuba ellen szól, több mint 200. Las más dañinas se refieren a la inclusión de Cuba en la lista de los países que promueven el terrorismo. Hát az egyik legártalmasabb intézkedés Kuba ellen az volt, amikor felvették a terrorista államok közé. Y eso hace que nosotros no tengamos ninguna posibilidad de acceder a ningún banco en el mundo. És ez azt eredményezte, hogy semmiféle bankhoz nincs hozzáférésünk. No tenemos créditos, nadie nos da posibilidades de funcionar desde ese punto de vista financiero y Cuba lo tiene que pagar todo cash por adelantado. Tehát, hogy teljesen meglehetetlenítették a pénzügyi szempontból ezt a Kubának a helyzetét, és például, hogy minden készpénzben kell fizetniük. Cuba no es una amenaza para nadie. Kuba senki számára nem jelent fenyegetést. Cuba es un pequeño país Kuba egy kicsi ország, que ha promovido la paz en el mundo aki szorgalmazta a békét a világon. y que solo defiende su derecho a ser independiente. És csak megvédi a jogát, a szabadsághoz való jogáért kiáll. El presidente de los Estados Unidos asaltó Venezuela el 3 de enero. Január 3-án Amerika elnöke Trump belépett Venezuelába. Secuestró a su presidente y a su esposa. Elrabolta az elnököt, miniszterelnököt és a feleségét. Se los llevó a Estados Unidos Elvitte Amerikába, y los tiene ilegalmente secuestrados en Estados Unidos. és törvénytelenül el vannak rabolva, fogságban vannak Amerikában, Egyesült Államokban. Defendiendo la independencia de Venezuela, y todos sabemos aquí lo que es el internacionalismo, y defendiendo a Venezuela, murieron 32 cubanos esa noche. 32. Hogy Venezueláért kiállva
32 kubai állampolgár is életét vesztette azon de az una éjszakán. manera brutal. Egy brutális módon, kegyetlen módon. Los remataron algunos con 5 tiros en la cabeza. Hogy némelyik 5 lövést kapott a fejébe. Logramos traerlos a Cuba. Logramos traer sus restos a Cuba. Hogy a földi maradványaikat vissza tudtuk hozni Kubába. Se les dio entierro, sepultura con todos los honores, como héroes. Igen, hogy úgy voltak eltemetve, mint egy igazi hősök. Y creo que eso le demostró al presidente Trump que nosotros no nos rendimos. És gondolom, hogy ez Trumpnak megmutatta, hogy mi nem adjuk fel. A partir de ahí, en las declaraciones, vamos a decir, tan erráticas, o sea, como locas, ¿no? En esas declaraciones que él hace, que cambia de una opinión para otra y dice, a partir de ahí él empezó a decir, los cubanos son duros. Hogy a különböző megnyilvánulásaiban Trump ezután úgy kezdett a kubaiakra olyan jelzőkkel illette a kubaiakat, hogy erősek. Él no nos conoce. Hogy ő nem ismer minket valóban. Dudo que conozca la historia de Cuba. És szerintem nem ismeri Kuba történelmét sem. Y las tradiciones de lucha de los cubanos. A hagyományt, hogy milyen harcos nép vagyunk, annak a hagyománya. Entonces la política de él hacia Cuba en estos momentos es genocida. Ezért ő Kubáról most úgy vélekedik, mint egy emberírtás. Decretó en enero también un bloqueo energético a Cuba. Energetikai embargót is hirdetett Kuba ellen. Quiere decir que hace 3 meses a Cuba no llega ningún tipo de combustible. Ez azt jelenti, hogy semmiféle üzemanyag nem érkezik Kubába már 3 hónapja. Para nada. Semmi. Por eso decía que es dramático, porque un país sin combustible sobrevivir es muy difícil. Ezért mondom, hogy a helyzet nagyon drámai, mert üzemanyag nélkül túlélni szinte lehetetlen egy ország számára. En estos momentos hay 96,000 personas en Cuba esperando una operación Ebben a de salud. Ebben a pillanatban 96 000 ember várakozik különböző orvosi kiszolgálásra, operációra. Hay personas que no sobreviven sin un equipo conectado a la electricidad. Igen, hogy ezek a gépek, mivel nincsenek hozzácsatolva a villanyhoz, ezért nem vannak emberek, akiknek ezek szükséges, és így nem tudnak túlélni. Han muerto personas. Meghaltak ez miatt emberek. Los niños nacen porque tienen que nacer, eso tiene un ciclo, y muchas veces no hay electricidad en el hospital donde nacen. És akik születnek, azoknak is nagyon nehéz a szülés után a kisgyerekeknek, mivel nincs villany, áramellátás a kórházakban. Los médicos usan los celulares, la luz del celular para las cesáreas, para las operaciones. Igen, hogy mindenféle operáció vagy műtétre az orvosoknak a saját telefonvakut kell használni, hogy tudjanak világítani. Es un estado de guerra. Háborús helyzetről van szó. Ahora, como Martí nos enseñó también, José Martí, que es plan contra plan, ahogy José Martí is megtanította nekünk, ez un plan contra otro plan. Ellos tienen un plan, nosotros tenemos un plan contra ese hogy ez plan. egy terv ellen, hogy nekik is van egy tervük, és nekünk is van egy tervük. Ahora estamos instalando
paneles solares en todos los hospitales. Most pedig elkezdtünk bevezetni az összes kórházban naperőműveket. En todos los policlínicos también. Igen, az O sea, en todos los centros médicos estamos instalando paneles solares. Minden orvosi központban és kórházban. Cambiando lo que se llama, no sé cómo podás decirlo, la matriz energética, de dónde sale la energía del país. De az energiaforrásra találtuk ezt az új módot. Pero para bombear el agua para la población hace falta energía. También hay dificultades. De hogy vizet nyerjünk, erre is szükség van áramra, és viszont ez is nagy nehézségeket okoz. Para recoger los desechos, la basura en la calle, hace falta gasolina o diésel. Igen. Hogy arra is szükség van, amik az utcáról fel, a szemétszedésnél és minden egyéb dolognak szükség van a kő, vagy az olajra, petrólra. Para cocinar hace falta gas. Igen, tehát gázra van szükség akkor a főzésnél is. De manera que muchas personas están en estos momentos cocinando con leña, con madera o con carbón. Igen, hogy sokan szénnel és tűzifával sütnek, főznek. Las clases en las escuelas siguen. Az órák az iskolákban folytatódnak továbbra is. Los maestros van a trabajar sin transporte, a pie o en bicicleta. Hogy a tanárok azok vagy gyalog, vagy biciklin jutnak el az iskolába. Los trabajadores van a ser o ya están siendo reubicados en su municipio donde residen en tareas útiles, porque no tienen transporte para llegar a sus centros de trabajo. Hogy a dolgozóknak különböző központokat hoznak létre, ahol laknak, és azért nem kell messzire beutazni a munkavégzés miatt. Si quedan cerca, si viven cerca de algún lugar que tenga espacios para sembrar, pues se siembra. Si no recogen basura, si no ayudan en las tareas del lugar donde residen. Entonces hacen lo que sea, un trabajo. Sí, un trabajo que esté cercano a donde ellos viven. Olyan munkákat fogadnak el, ami a helybeli munkákat, ami adódik, akkor azokat a munkákat fogadják el és ott dolgoznak. El gobierno de los Estados Unidos también sabe, además, ha tratado de impedir que Cuba reciba financiamiento por los médicos que tienen el exterior. Egyesült Államok azt is megpróbálta, hogy a kubaiaknak Kubában ne érkezzen külföldi támogatás, például a külföldi orvosoktól. De tal manera que ha presionado a los gobiernos de los países donde hay médicos cubanos para que rompan el contrato con Cuba. Tehát nagy nyomással volt azokra a külföldi országokra, ahol kubai orvosok dolgoznak, hogy ne tudjanak támogatást küldeni a kubaiaknak. Muchas veces son países pequeños, vulnerables. Sokszor ezek kis országok, védtelen kis országokról van. Son amenazados. Akik meg vannak fenyegetve. Ha presionado a los cubanos que viven en el exterior para que no envíen financiamiento, remesas a sus familias. Igen, hogy se a családoknak, hogy ne tudjanak ezek a külföldi kubaiak támogatást küldeni. La falta de combustible para los aviones ha hecho que en estos momentos quedan muy pocas líneas aéreas viajando a Cuba. Igen. Az üzemanyag hiánya miatt is nagyon kevés légitársaság repül Kubába. Y las que quedan van a cerrar el mes que viene. És amelyek még maradtak, azok a jövő hónapban már be fognak zárni. Es parte de la política de aislamiento, aislarnos completamente. Ez az elszigetelés politikája, hogy elszigeteljék Kubát a világtól.
Como no hay vuelos de aviones, no hay turismo. Mivel, hogy nincsenek járatok, nincs turizmus. Y los hoteles están cerrados. És a hotelek is bezárnak. O sea que han ido cortándonos todas las posibilidades de recibir financiamiento. Hogy folyamatosan minden támogatást, vagy minden lehetőségünket elzárják. Entonces el señor Trump dijo hace pocos días que estaban dispuestos a negociar con Cuba si Cuba renuncia a su sistema político. Trump pár napja azt mondta, hogy hajlandó tárgyalni Kubával, hogyha Kuba ezzel az idáig folytatott politikájával vagy állásfoglalásával azt abba hagyja. Si el presidente de Cuba se va y si Raúl Castro se va de Cuba. Igen, hogyha a jelenlegi elnök és a Fidel Castro-i Raúl, hogy ez a rendszer, hogyha eltűnik Kubából. Y la respuesta que recibió del gobierno de Cuba fue que ni el sistema político ni quienes el pueblo de Cuba eligió están en la negociación, en ninguna negociación. Hogy ez a kubai politikai rendszer, azt mondták a kubaik, hogy ez nem fogják feladni az miatt, hogy a Trump kedvéért. Que no nos negamos a conversar, Cuba no está negada a conversar, pero no forma parte de la agenda de conversaciones la política interna de nuestro país. Que conversamos, que no tenemos nada en contra de conversar, pero sin hablar de los temas que le corresponde al pueblo cubano decidir. Hogy nincs ellenünkre egy párbeszédet folytatni az Egyesült Államok és Kuba között, de viszont ne avatkozzanak bele a mi politikánkba. Entonces, quiero decirles además que como Cuba tiene el prestigio que ya mencionaron ustedes y muchos amigos en el mundo, están llegando a Cuba por diferentes medios, amigos, trayendo donaciones. De viszont Kubának a államait, vagy barátaitól maguk is sok támogatás is, különböző támogatások is érkeznek. Vinieron de México en barcos, hajókon keresztül érkeztek Mexikóból, de España y de otros países en avión, los aviones que quedan. Spanyolországból is, és azokon a repülőkön keresztül is, amik még maradtak, érkeztek adományok, támogatások. Visitaron hospitales, visitaron escuelas, llevaron medicinas a los hospitales. Meglátogattak kórházokat, iskolákat, és vittek különböző orvosságokba, amire volt szükségük. Y esto tiene un valor moral extraordinario. No resuelve los problemas en la práctica, pero tiene un valor moral para el pueblo de Cuba. Hogy nagyon nagy erkölcsi értéke van ennek Kuba számára. Entonces, nosotros sabemos que tenemos la verdad, de que tenemos la razón. Tudjuk, hogy nálunk van az igazság, nekünk van igazunk. Y estamos dispuestos a dar la vida por nuestro país. És képesek vagyunk az életünket adni az országunkért. Pero no queremos la guerra. De nem akarunk háborút. Queremos resolver los problemas de manera pacífica. Meg akarjuk oldani, meg akarjuk találni a megoldást ezekre a problémákra. Ustedes saben el papel tan negativo que han jugado en las relaciones con Estados Unidos los cubanoamericanos de la Florida. Hogy önök tudják, hogy a kubai és az Egyesült Államokbeli kapcsolatban milyen negatív hatása volt az Egyesült Államokban élő floridai kubaiaknak. Entonces ellos siguen presionando en el Congreso para que haya una invasión de Cuba a Cuba. Hát ők nyomnak a kongresszusra, hogy legyen egy agresszió Kuba ellen.
Nosotros en estos momentos pensamos que se imponga la realidad, o sea, que el gobierno de Estados Unidos sepa que una invasión a Cuba va a ser muy costosa para ellos. Szeretnénk, hogy Trump tudná, hogy számukra nagyon költséges lenne egy ilyen Kuba elleni invázió, megszállás. Y que Cuba va a ser como un nuevo Vietnam para Estados Unidos. És hogy így Kuba egy új Vietnám lenne az Egyesült Államok számára. Hemos recibido mucho apoyo también de países amigos, de gobiernos amigos. Ya se mencionó México aquí. La presidenta de México se negó a cortar la ayuda a Cuba. Mexikó elnöke, Mexikó államtól is sok adomány érkezett Kubába, és Mexikó kiáll Kuba mellett. Rusia, China, Vietnam, hay muchos países apoyando políticamente y en la práctica. Például Vietnám, Oroszország és Kína is kiáll minden nézetben oldalról Kuba mellett. De tal manera que nosotros hemos rechazado las dos alternativas de las que hablaban esos políticos en la Florida, que era o ser parte de los Estados Unidos, ser un estado más de los Estados Unidos, o tener el estatus de estado asociado como Puerto Rico. Mi elutasítottuk azokat az opciókat, két opció van, hogy Kuba olyan állammá váljon, mint Puerto Rico, vagy pedig, hogy következő állam legyen. Y eso ha sido rechazado. Ez pedig mind a két opció el volt utasítva. Esa es la situación en estos momentos. Ilyen most a szituáció. Estamos preparados para las conversaciones y estamos preparados para defender el país con las armas si fuera necesario. Hogy készen állunk megvédeni az országunkat, hogyha szükséges, akkor fegyverekkel is, de készen állunk egy párbeszédre is. Entonces yo les agradezco mucho esta atención, estoy muy agradecida por el interés de saber cuál es la situación actual y yo estaría muy contenta si ustedes hacen las preguntas que entiendan necesarias. Nagyon szépen köszönöm, hogy így érdeklődnek Kuba helyzetéről, és most a következőben szívesen fogadja a kérdéseket önöktől. Muchas gracias. Köszönjük szépen az előadást. Mielőtt megadom a szót, mivel Vietnám szóba került, annak idején a Műszaki Egyetemen az én feladatom volt a vietnámi háborúval való foglalkozás, sok előadást tartottam erről. És amikor operálni kellett egy barlangban, akkor fölült az egyik asszisztens egy Csepel kerékpárra, magyar kerékpárra, és a dinamó meghajtva áramot fejlesztett, és azzal világították meg a sebnek a helyét, és úgy operáltak. És amikor az amerikaiak lebombázták a magyar-vietnámi barátság erőművet, akkor északon is egy ideig, annak a környékén a Csepel kerékpárokkal tudtak operálni, megvilágítani a műtétnek a helyét. Úgyhogy ilyen szituáció már volt a történelemben, de Amerika nem jól jött ki belőle.
van kérdése, akkor tegye föl. Tessék. Jó napot kívánok, szeretettel üdvözlöm Önt is és mindenkit. Lehet, hogy nem túl szimpatikus a kérdésem, és talán nem ez a legfontosabb, de milyen az országon belüli ellenállás? Tehát, hogy mennyire kell tartani attól, hogy a helyi önökkel szembeni ellenzék milyen erőt képvisel, és mekkora a félelem esetleg, vagy mekkora tartás van ettől, milyen mértékű lehet. Magyar televízióban is mutattak olyan tüntetést, amelyik rendszerellenes volt, meg gyújtogatást is. Sí, porque son seres humanos. Igen, mert emberek. Y es una situación totalmente dramática. Drámai helyzet. Pero es una protesta que tiene que ver con la situación de vida. De ez olyan tüntetés, ami az élet szituációval kapcsolatos. No es una protesta expresa contra el gobierno. Egy nem olyan tüntetésről van szó, ami a kormány ellen szól. Pero si no hay electricidad, mucha gente sale a la calle y hace ruido. De ha nincs áram, akkor muszáj kimenni az embereknek tüntetni. Creo que es humano. No podemos. Emberi dolog. Cuando las madres ven la situación tan dura y tienen hijos pequeños, se desesperan. Persze, hogy a anyukák látják a gyerekeiket, a kisgyerekeit, nincs más választásuk. Y quieren una solución. Akarnak egy megoldást. Es así. Így van. Tessék. Látom a többieket. Megdöbbentő drámai dolgokat hallva, mégis most egy más karakterű dologról szólnék. A Fidel Castrót annak idején Tihanyban mi fogadtuk, amikor az MSZNP delegációjával Tihanyban meglátogatta a múzeumot. És ott voltam személyesen, amikor a második András oklevelét latinul olvasta a Fidel Castro, és mindenki olyan boldog volt, hogy ez az ember, ez egy ilyen nyitott ember. Tehát én akkor a Tihanyi Múzeumban dolgoztam. Most a másik az, hogy egy nemzetközi materialisztó, artistico, dialektico, nemzetközi művésztársaságnak vagyok a többször kitüntetett tagja, magyarként. Venezuelában többször volt kiállításom, nagyon sok barátom van Venezuelában, Kubában is volt, és itt a Grand Hotel Hungária pedig a 70-es években csináltam egy Latin-Amerika kiállítást, ahol kubai, venezuelai, uruguayi és dél-amerikai művészek voltak. Egy pár anyagot hoztam, fotót is, amit szívesen odaadok a nagykövet-asszonynak. Köszönöm szépen a türelmüket. Tehát ilyen kapcsolat is van. Y por favor, sí. Ugye fotókat. Ez a Grand Hotel Hungáriában volt, ez az útlevelem Dél-Amerikában, ez egy Caracasi kiállítás, ez is, és ez is egy Caracasi kiállítás, és ez az én munkám. Örülök, hogy egy nagyszerű emberrel találkoztam, és adhatom ezeket. Köszönöm szépen. És a Castróra pedig nagyon boldogan emlékszem, még fiatal ember voltam akkor Tihanyban, amikor ő személyesen odajött, és a második András levelét felolvasta. Ez megható volt. Köszönöm szépen. Muchas gracias. Látom, csak már volt előbb jelentkező. János?
A hírekben lehetett hallani, hogy orosz tartályhajó indult el Kubába. Érdeklődnék, hogy tudnak az oroszok szállítani, nincsen blokkád alá véve tengerileg Kuba. Sí hay un bloqueo y hay varios barcos que no son rusos, que no son de bandera rusa, que han sido desviados, no han llegado a Cuba. Los rusos tampoco. Ahora, los que no son rusos han sido desviados, otros barcos. Vannak olyan, természetesen embargó alatt van, vagy blokkád alatt van, tengeri blokkád alatt, és vannak hajók, amelyek nem tudtak elérkezni Kubába. Que son barcos con combustible que el gobierno de Cuba ha comprado. Ezek olyan hajók, amelyek üzemanyagot szállítnak, amelyet Kuba vásárol. Y han sido desviados a otros lugares, no han llegado a Cuba. És soha nem érkeztek meg el lettek más irányba térítve. Ahora el gobierno de Rusia ha declarado que va a enviar, y de hecho ya hay un barco que está camino a Cuba, que va a enviar combustible a Cuba con carácter humanitario. Az oroszok most bejelentették, hogy fognak küldeni a Kubának segítséget, mint humanitárius segítségképpen. Pero sí ha declarado que tiene derecho a enviar, ¿no?, a Cuba, porque considera que la política del gobierno de Estados Unidos es una política de genocidio contra el pueblo de Cuba. Kijelentették, hogy nekik erre van joguk, hogy humanitárius segítséget nyújtsanak, még ha ezt az Egyesült Államok ellenzi is. Ahora esto tiene un antecedente, este bloqueo tiene un antecedente, todos estos meses últimos de 2025, de Estados Unidos con los portaaviones en el Caribe, impidiendo también que llegara nada a Venezuela. Hogy nem először történik ez, mivel a venezuelai esetben is ez megtörtént, amikor Egyesült Államok megtiltotta, hogy Venezuelába repülők érkezzenek. Y asesinando personas, bombardeando barcos con personas en el Caribe que no se sabe quiénes eran, o sea, esos barcos desaparecieron y esas personas murieron. Y el gobierno de Estados Unidos dice que eran narcotraficantes. Amikor elkezdték bombázni azokat a hajókat, amik Venezuela felé mentek, mivel azt állították, hogy terrorizmust vagy valamilyen illegális dolgokat szállítottak, és sok ártatlan ember meghalt. Porque el pretexto es ese, que por el Caribe llega droga a los Estados Unidos. Ese es el pretexto. Ez a kifogás, hogy a Karib-tengeren keresztül érkeznek a kábítószerek. Pero como ustedes habrán podido ver en las noticias, el jefe de contraterrorismo de Estados Unidos renunció. De ahogy önök is láthatták a hírekben, a terrorizmus elleni főnök, vagy aki ezzel foglalkozik, felmondott. Y dice muy claro en su renuncia que no está dispuesto a que el pueblo de Estados Unidos viva otra vez las mentiras que se utilizaron contra Irak. És azt állítja, az miatt mondott fel, hogy nem ért egyet azzal az állásfoglalással, vagy azokkal a hazugságokkal, amit Egyesült Államok már Irak ellen is felhasznál. Contra Siria. Síria ellen. Contra los países que han sido atacados por diferentes gobiernos de Estados Unidos. Azok az államok ellen, amelyek meg voltak támadva Egyesült Államok által. Porque tienen un récord de invasiones, todos los gobiernos de Estados Unidos. Mivel megszállásban Amerikának, az Egyesült Államoknak rekordja van. Demócratas y republicanos. Demokraták és republikánusok is. Entonces, la industria militar florece en época de guerra. A hadügyi
ipar az virágozik háború ideje alatt. Aunque hay ciertos representantes demócratas en el Congreso de los Estados Unidos que han presentado recientemente mociones contra el uso de la fuerza, el uso de la guerra, sin autorización del Congreso, porque estas son guerras que el Congreso de Estados Unidos no ha aprobado. O sea, no le ha importado que el Congreso apruebe la guerra. Hogy mivel sok demokrata fellépett, hogy nem értett ezzel a háborúval, beavatkozással egyet, de nem számított ez az elnök, Trumpnak nem vette figyelembe a felszólalásokat a háborúban. Él no respeta ninguna ley, ni de Estados Unidos, ni ley internacional. Semmiféle törvényt nem tart tiszteletben, se a helyit, se a külföldit, az internacionális. Pillanat, csak sorba megyünk, jelentkezési sorba, ő aztán Tamás, és utána jó. Tessék. Azt kérdezném, hogy milyen online felületek vannak, amik a nehézségek, előbb említett nehézségek ellenére anyagilag tudnák támogatni Kubát. Anyagilag támogatják Kubát, apoyar a Cuba, páginas online. Yo les voy a enviar una lista de las plataformas y de las páginas donde hay llamamientos a apoyar a Cuba para que ellos valoren sumarse a él. A través de la embajada, ¿no? Les vamos a hacer una lista de cuáles son las plataformas. Hogy a nagykövetségen keresztül, hogy el fogjuk küldeni, szállítunk egy listát, amin ott lesznek ezek az oldalak, amin Én ezt a videó leírásába beraknám, ezt a listát. Sí, muchas gracias. Isler Tamás, jelentkeztél, úgy látom. Igen, de közben nagyjából a McDonald's-nak a felvetésére adott válasz az nagyon közel volt hozzá, amit akartam kérdezni, úgyhogy egy picit más oldalról közelítem. Tudom, hogy nem így kéne alapvetően megkérdezni, de tulajdonképpen a kubai, nem is a kormányzat, hanem a közvélemény miben látja, hogy az a bizonyos megígért, Oroszország által megígért segítség megérkezne, milyen jellegű segítségben gondolkodnak, mert itt valójában a kérdés megoldása se katonai lehet sajnos, de ugye nem erről van szó az adott pillanatban, és gondolom Oroszország sem erre készül. Tehát milyen jellegű segítség elvárásban élnek az emberek a hétköznapjaikban? Bueno, yo creo que siempre hemos recibido de Rusia un apoyo político y moral grande. Mindig is nagy támogatást, erkölcsi és anyagi támogatást is kaptunk Oroszországtól. Y hay proyectos comunes de desarrollo en Cuba con Rusia. És vannak közös projektjeink Oroszországgal. Hay un comercio que aumenta. Kereskedelem, ami növekszik. Y pienso que estamos en una situación bien difícil, ¿no? Realmente Cuba está lejos, está rodeada por barcos de guerra de Estados Unidos, pero valoro muy altamente, muy positivamente la declaración del gobierno de Rusia y el envío del petróleo. Es lo que más nos va a ayudar. Hogy nehéz a szituáció, mivel nagyon nagy a távolság Oroszország és Kuba között, és Kuba körül ott vannak ezek a hajók, és mindenféle nehézség, ami megnehezíti ezt a helyzetet, hogy valami oda eljusson. De annak ellenére
nagyon értékelik, hogy Oroszország próbál segíteni. Lo que nos hace falta ahora mismo es combustible. És Oroszország küld üzemanyagot, és ez, amire most legnagyobb szükségünk van. Napot kívánok! Nekem 2 kérdésem lenne. Az egyik az az, hogy számolnak egy olyan forgatókönyvvel, ami januárban Venezuelában megtörtént, ugye, hogy elrabolták az Maduro elnököt, illetve, hogyha igen, akkor mi lenne a reakciója akár a kormányzatnak, akár a népnek. A másik kérdésem pedig az, hogyha egy esetleges fegyveres konfliktus bontakoznak ki az USA-val, akkor meddig tudnának kitartani, és mekkora a haderőnek a reagáló képessége. Köszönöm szépen. Si el gobierno de los Estados Unidos decide agredir a Cuba militarmente, Ha katonailag az Egyesült Államok megtámadnák Kubát, nosotros vamos a pelear. harcolni. De hecho, ahora hay todas las semanas entrenamiento militar de la población. Hogy minden héten tartunk katonai kiképzést az embereknek, a helyieknek. La superioridad militar de los Estados Unidos no la duda nadie. Senki sem veszi, vagy becsüli alá az Egyesült Államok katonai fölényét. Y ahí entonces yo vuelvo a Fidel, Visszatérek Fidelhez. porque Fidel elaboró un concepto de guerra de todo el pueblo. Mivel ő kidolgozott egy olyan De todo el pueblo. egy népi, az egész népi háború. En el entendimiento de que pueden llegar, pueden invadir, pero no pueden resistir los ataques de los cubanos como hicieron los vietnamitas. Estamos preparados para resistir la invasión y para expulsarlos de nuestro territorio. Készen állunk arra, hogyha egy ilyen forgatókönyv esetén, hogy a kubai nép ennek ellen fog tudni állni. Como la guerra de guerrillas en la cual el Che era un maestro. Mint a gerilla háborúk, aminek Che nagy mestere volt. Köszönöm. Elsődlegesen tiszteletem. Venezuela jelenlegi kormánya és Kuba között milyen kapcsolat van jelenleg? Kapnak-e jelenlegi Maduro utáni venezuelai kormánytól bármilyen segítséget? Tenemos las relaciones normales, diplomáticas que hemos tenido, pero cuando Estados Unidos invadió, hizo la extracción, como le dicen ellos, secuestró al presidente de Venezuela, le prohibió a Venezuela suministrar petróleo a Cuba. A kettő állam közötti kapcsolatunk az nem változott, sokat diplomáciai kapcsolatunk van a két állam között, de amióta elrabolták az elnököt Venezuelából, megtiltották neki, hogy különböző kapcsolatok. Es parte de la sanción. Es parte de la sanción. Hogy kőolajat nem számít. Igen, hogy ez a büntetés, szankció része. Mi itt Magyarországon még szintén elég sokan vagyunk szolidárisak Kuba népével, de azt kérdezném, hogy a két állam közötti kapcsolat milyen? Milyen a magyar külügyminisztériummal a kapcsolat? Ezt szeretném kérdezni. Nosotros tenemos una relación buena con Hungría. Nekünk jó kapcsolatunk van Magyarországgal. Hay mucho intercambio entre Cuba y Hungría. Sok
kereskedelmi oda-vissza kapcsolat van Kuba és Magyarország. Hay 16 acuerdos entre universidades cubanas y húngaras. 16 egyetemi szerződések vannak, oktatási szerződések. Los deportistas cubanos vienen a entrenarse en Hungría. Sok kubai sportoló jön ide, tréning jön ide. Ahora en abril, a finales de abril, va a venir el equipo de boxeo de Cuba. Hogy most nem sokára jönnek a box csapat, a kubai box csapat Magyarországra. Así que si hay alguna demostración que todavía no sabemos, se lo haremos saber a ustedes también. És ha még van valami, amiről idáig nem tudunk, akkor majd önöket hívhatjuk. Köszönjük. Én Begyovszky Gábor vagyok, a Magyar Munkáspártnak a egyik vezetője. A Magyar Munkáspárton belül én már, és az MSZNP belül, tehát a korábbi párton belül körülbelül 60 éve foglalkozom politikával. Ez alatt az idő alatt sajnálatos módon nem jutottam el Kubába, de sok más országba eljutottam már. Mi világosan látjuk, hogy Trumpnak, illetve Amerikának mindegy, hogy milyen kormánya van, az az egész földrész szükséges. Kezdjük Grönlanddal, lefelé ugye Amerika, Dél-Amerika, Kuba nagyon útban van Amerika számára. Amerika ügyes politikát folytat, leszeleteli ezeket az ellenálló országokat. Tehát ezt mi világosan látjuk, önök is tökéletesen ugyanezt látják, mint mi. De a kérdésem az, és itt már feltették ezt a kérdést, akik itt vannak, azok az emberek mindannyian szeretnék Kubát segíteni. Attól függetlenül, hogy nem egy szervezet vagyunk, hanem többféle szervezet jelent itt meg. De itt az emberek miben tudnak segíteni Kubának? Tehát én, Begyovszky Gábor, most mit csináljak, hogy Kuba jobb helyzetben legyen? Én egy mérnök vagyok, nyugdíjas már, de még mindig dolgozom. Például. Tehát, de tudom azt, hogy Venezuelában, ott is voltam Venezuelában, nem lehetett kihozni, most idézőjelben egy kanna olajat, mert ha én kihoztam volna Venezuelából egy kanna olajat, akkor engem lelőttek volna. Nem tudok fizetni Kubának, akartunk küldeni pénzt, amikor a vihar volt, és tönkretették az elektromos erőműveket. És akkor Kuba kaptam a levelet, hogy küldjek $20, mondjuk. És az itteniek biztosan többen vannak, akik szerettek volna $20 küldeni, de az nem ér oda Kubába. Tehát az a kérdés, hogy abban segítsen nagykövetasszony, hogy mi egyszerű emberek, vagy mint a munkáspárt, miben tudunk segíteni. Ezt most nem kell megválaszolni, ez egy folyamat. Milyen módon? Köszönöm szépen. Igen, tehát hogyan? Tehát ebben mi segítünk, csak nekünk abban kell a segítség, hogy hogyan történik ez. Köszönöm szépen. Sí, muchas gracias. Yo creo que en estos momentos lo importante es el apoyo moral político. Como dije, voy a proveerles, ¿no? A darles los lugares
las páginas donde se hacen los llamamientos contra las agresiones a Cuba y agradeceríamos mucho que mobilizaran personas para que se unan a esas denuncias. Hát ebben a pillanatban a legfontosabb, vagyis a legegyszerűbb, elérhetőbb ez az erkölcsi, morális támogatás, politikai támogatás, és esetleg a szervezés, és akkor úgy, ahogy már említette, elküldi ezeket az oldalakat, ahol... Porque esas declaraciones se presentan a las organizaciones internacionales, muchos amigos de Cuba las llevan a Naciones Unidas, las llevan a la Comisión de Derechos Humanos y a otras organizaciones que se supone reaccionen ante estas políticas de Estados. Mert ezek a tüntetések, ezek a felszólalások, vagy hogyha több ember összejön, ezeket összegyűjtik, és utána pedig ezeket előterjesztik, úgyhogy tudnak ezekről a tüntetésekről. La Organización Mundial de la Salud acaba de hacer una declaración, su secretario general, que están muy preocupados con la situación en Cuba por esos motivos. Nemzeti Egészségügyi Szervezet is állította, hogy nagyon félnek az egészségügyi helyzet, a kialakult egészségügyi helyzettől következménye. También escribir a esas organizaciones ayuda. Ezeknek a különböző egészségügyi szervezeteknek is lehet írni, hogy tartanak a szituációt, hogy nincs rendben, tüntetni írásban is. Muchas gracias. Muchas gracias. Espero que haya sido interesante para ustedes. Szeretnék elmondani egy rövid történetet. Választási megfigyelő voltam az elnök választáson Venezuelába. Az út nagyon hosszú. Miután megnéztem már 3 filmet, és még mindig hosszú órákon keresztül kellett ülni a repülőgépen, elkezdtem sakkozni a géppel. Sakkozni nem tudok különben. Hát éppen ezért a gépet a legegyszerűbb változatra, 1-es fokozatra állítottam, és nagy örömömre megvertem a gépet. Aztán még egyszer megvertem a 2-es fokozaton is, de változaton állítom, hogy én nem tudok sakkozni, és akkor hátulról elkezdett egy ember böködni. És azt mondta, hogy látom, nyertél, de ne egy géppel játsszál, hanem velem. Hát mondom, én veled nem tudok játszani, mert hogyan? Azt mondja, majd ő beállítja az én gépemet, és akkor egymás ellen fogunk játszani. Hát az első alkalommal egy Schuster-mattot adott. Aztán a második alkalommal és a harmadik alkalommal is rövid időn belül megvert, és hát mondtam, hogy inkább beszélgessünk. Ő egyetlen nyelven beszélt, oroszul. Így a beszélgetés elég egyszerű volt, mert hogy az én oroszom az igen gyenge, de valamikor tanultam oroszul, és kérdeztem, hogy mi járatban volt itt. Mondta, hogy ő hajós kapitány. És mondom, akkor most repülős kapitány? Nem, az ő személyzete van itt, és csinált egy ilyen hangot, és abban a pillanatban mindenki odafigyelt, ott akik ott voltak, hát kb. 40 ember, és mondta, hogy tegyék fel a kezüket azok, akik az ő személyzetéhez tartoznak, és akkor föltették. És azt mondta, hogy most cserélnek, már egy másik kapitány viszi tovább a hajót, meg másik személyzet, hazamennek szabadságra, és ők visznek el olajat Venezuelából. Mondtam, de hát az amerikai embargó. És amerikai embargó, mi oroszok vagyunk, minket ne embargozzanak. Illetve azt csinálnak, mint akarnak, de minket nem. És akkor elmagyarázta, milyen nagy baj lenne abból, hogyha mégiscsak őket is elfoglalnák. És hát egy kicsit úgy összezavarodtak a dolgok a fejembe, hogy amiket így a hírekből hallunk, meg amit adott esetben az ember egy úton tapasztal, az egészen más.
A mai világban nagyon sokféle módon tájékozódunk. Én például a dél-amerikai, latin-amerikai, karibi-amerikai híreket leginkább a Horizonte Socialista nevű újságból kapom. Ebben nagyon sokan tudnak mindenféle forrásból cikket küldeni. Én nem csak a sakkhoz nem értek, hanem a számítógéphez is, de képzeljék el, hogy még én is tudtam küldeni már több alkalommal is cikket a magam egyszerű nyelvén, és ott különböző filmeket is adnak. És hát a tegnapi napon is láttam egy hírt, egy filmet, amiben egy orosz hajót húztak be, ilyen, hogy mondják, ilyen kis hajó vontatja, van ennek egy neve, magyarul se jut eszembe. Révkalauz. A révkalauz szerintem az, aki fölmegy a kapitány mellé és ott segít, annak van egy külön egy neve, angolul lehet, hogy hamarabb beszél, de tök mindegy. És egy orosz hajót húztak be a havannai öbölbe, és 1 millió ember várta. És integettek, örültek, hát mondtam, hogyha mindenki egy kannával hazavihetne, már elfogy a nagy hajónak, de mégiscsak úgy tudom, hogy megérkezett. Igen. És ezen kívül láttam, hogy mexikói hajók mennek méghozzá katonai segítséggel, tehát 3 hadihajók, olyan szirkálók kísérték, tehát úgymond vállalják a rizikót, és ezen kívül láttam olyan hajót, amiben mondjuk egy ilyen 20 értelmiségi állt ott kinn az elején, és ők is vittek mindenfélét, a biciklitől kezdve gyógyszereket és egészségügyi felszereléseket mondtak, agregátorokat is, így van. Tehát ez valamilyen módon létezik, és hogyha tudnánk ilyen csapatokhoz csatlakozni, már nem utazásra, hanem arra, hogy olyan helyekre küldjük el a mi kis szerény adományunkat, akikben megbízunk. Tehát akik egy ilyen úton mennek, azokban megbíznánk szerintem, még egy bankban általában nem. És ha megengedtek még egy rövid történetet, mert volt egy szolidaritási gyűlés Brüsszelben, az Európai Parlamentben, és ott az Európai Balpárt megszerezte azt a tanácstermet, amit amúgy Antal Józsefről neveztek el, ez is egyfajta ilyen csavar a történetben. De a lényeg az, hogy ott volt egy ilyen szolidaritási 1,5 nap, amin szintén volt alkalmam részt venni, és ott tudtunk meg olyan dolgot, amelyekről itt nincs szó. Például megtudtuk azt, hogy amikor volt a Covid vírus, akkor Kuba kérte többek között az Egyesült Államok segítségét, hogy hát ez egy világjárvány, tehát bárhol, ahol ott meg a vírus elkezd terjedni, ez az egész földgolyóra veszélyes, hogy adjanak nekik ilyen gyógyszert, de nem adtak, és aztán kiadták az utasítást, hogy próbálják megteremteni, létrehozni az ellenvírust. 2 ilyen gyógyszert is kifejlesztettek Kubában, olyan magas a gyógyszergyártás, és akkor ott volt az a hölgy, szintén a delegáció része, aki elmondta, hogy ő egy orvoskongresszuson se tud részt venni, mert nem tudja befizetni a részvételi díjat, meg semmit. Szóval szörnyű volt, és úgy gondoltam, hogy neki is kellett volna adni egy Nobel-díjat, mert olyan a teljesítménye, és készítettem vele egy interjút, és ezt sikerült lehozni a Népszavában, és még egy fényképet is sikerült betenni, ami hát nem volt könnyű, de a Fidel Castro találkozik vele, és látszik a képen. Ez azért egy magyar sajtóban, egy napilapban szerintem egy szép teljesítmény. De hogy a hétköznapokban mi történik, és milyen szinten félretájékoztatnak minket, az egészen rendkívüli. Mintha a hazai sajtó betagozódna valamilyen szinten a New York Times-ba. Sí, muchas gracias. Efectivamente hay una guerra mediática.
de fake news, de noticias falsas. Igen, hogy valóban van a média háború, hogy a hamis hírek, a fake news. Y impidiendo que se conozca, ¿no? Acerca de la verdad. És megakadályozzák azt, hogy a valóság kiderüljön. Sí puedo decirles que durante la COVID Cuba desarrolló 3 vacunas. Tudom azt aláírni, hogy a Covid alatt Kuba 3 vakcinát fejlesztett ki. Y que toda la población cubana fue vacunada con esas vacunas. És az összes kubai állampolgár ez a 3 vakcinával volt beoltva. Y que resultaron muy efectivas. Nagyon hatékonynak bizonyultak. Muchas gracias. Köszönöm. Siempre que me inviten, vengo. Akármikor meghívnak, szívesen jövök. Y les agradezco muchísimo, de verdad que Cuba, el pueblo cubano merece la ayuda y el apoyo. Así que yo estoy aquí para eso, para informar. És azért vagyok itt, hogy önöket tájékoztassam, és hogy valóban Kubának szüksége van erre a támogatásra önöktől. Nekünk nagyobb szükségünk van arra, hogy Kubában megmaradjon a forradalom vívmánya, mert itt egy 35 évvel ezelőtti tőkés restauráció után a reményt az adja számunkra, hogy vannak még jövőcsírák a Földön, és van még remény. Le agradezco a mi traductora. Sí, dilo. Hát nekem is köszönni. Y a mi colega, mi esposo, férjem, Antonio. Antonio.